Remélem, mikor a videóra kattintottatok, akkor nem gondoltátok, hogy én itt ebben az egy videóban most így hirtelen 100%-os, teljesen tiszta igen vagy nem választ fogok adni, ugyanis egyrészt szerintem lehetetlen, másrészt pedig annyit én sem tudok az interneten végigkutatni mindent, hogy erre tényleg egy ilyen tökéletes választ adjak. És hát igazából minden attól függ, hogy ki hol él, ki mit szeret, kinek mik a preferenciái, és hogy ki mit vár el egy országtól. Tehát igazából ez annyira szubjektív, hogy én ezt nem is tudnám megválaszolni. Viszont megnéztem egy jó pár videót egyébként ezzel kapcsolatban most már, különösképpen olyat, hogy amerikaiak vagy egyéb más országokból, nyugati országokból valaki Kínába költöztek, és ott éltek x éven keresztül, és mi a véleményük így az ott létről, meg mi a véleményük, mikor visszatérnek a saját országukba, akár csak egy kis időre is. És eléggé érdekes véleményeket láttam, és ezeket gondoltam, hogy egy kicsit összegyűjtöm nektek. Mielőtt még bármiféle konklúziót vonok le ebből az egészből, azt szeretném elmondani, hogy őszintén szólva én még sosem jártam Kínában, és a negatív híreket, meg az ilyen negatív dolgokat, azokat már millió egyszer hallottuk, ugye a bődületes smog, az embereknek a kihasználtsága, mit tudom én, ugye a kommunizmusból eredő különféle negatívumok, nem tudom, az ilyen-olyan erős cenzúra, az emberek bebörtönzése, meg minden egyéb dolog, amit már hallottunk, amik már úgymond el vannak csépelve, ezeket itt most nem fogom összegyűjteni. Tehát, hogyha valaki azt gondolja, hogy ez az egész nagyon-nagyon egyoldalú, mert csak a pozitívumokat mutatnám be, meg ilyesmi, az azért van, mert a negatívumokat egyrészt már nagyon sokszor hallottuk, másrészt meg ezek tényleg nem tőlem hangzanak el, hanem ezek a videó, vagy ezek a vélemények olyan emberektől hangzanak el, akik konkrétan ott élnek. Én ugye nem is tudnék véleményt mondani, mert nem is ott élek. Tehát én is inkább csak tulajdonképpen a választ keresem, vagy nem tudom, így érdeklődöm így a témával kapcsolatban, szóval, hogy ti is így érdeklődtök ezzel kapcsolatban, akkor nyugodtan írjátok meg, hogy mi az, amit ti tudtok esetleg erről a témáról, vagy hogyha például olyan néző van, aki esetleg Kínában él, vagy Kínában élt, mondjuk így a 21. században lehetőleg, tehát mondjuk nem, mit tudom én, a 60-as években, vagy ilyesmi, akkor az nyugodtan írja meg egyébként a véleményét, meg a tapasztalatait erről az egészről. Egy dolgot így előre elmondanék, hogy az összes videó, amit én láttam eddig, így külföldiektől, abban nagyon-nagyon egy jó pár dolog nagyon összecsengett és így összehangzott, és most lehet azt gondolni, hogy ezeket az embereket úgymond, mint youtuberek megfizették, hogy mondják ezt, nem kizárt. Bár mondjuk megmondom őszintén, ahogy hangzott a videó, lehet, hogy tényleg én vagyok csak ilyen naív, de eléggé őszintének hangzott egyrészt, másrészt meg itt az egyik pasi, akit hallgattam, az pont elmondta, hogy lehet, hogy azt gondoljátok, hogy megfizettek ezért, de igazából nem, mert csak azt mondom el, amit láttam, meg amit tapasztaltam, meg amit tapasztalok minden nap. A másik pedig az, hogy ezek a videók nagyrészt nem magyar nyelven vannak nyilván, úgyhogy bekapcsolom nektek az automatikus fordításos feliratot, ezeket nem én feliratoztam, hanem ezek a YouTube-nak így az automatikus fordítása az angol felirathoz, ami szintén egyébként automatikus az esetek nagy részében, úgyhogy reméljük, hogy ezért meg lehet érteni nagyjából. Én nyilván, mivel tudok angolul, én értem ezeket, de aki esetleg nem tud angolul, annak erre a magyar feliratra kell hagyatkoznia, de reméljük, hogy annyira jó lesz, hogy átjöjjön a lényeg. Még tehát, hogy mik azok, amik így egybehangoztak, vagy így egybecsengettek. Az első az, hogy annak ellenére, hogy van ilyen cenzúra, meg azért így oda kell figyelni arra, hogy az ember mit mond, meg ilyesmi, ettől függetlenül, hogy azért a hétköznapi élet az nem annyira szörnyen másod. Nyilván oda kell figyelni az embernek, igenis, hogy mondjuk ne randalírozzon az utcán, ne verekedjen össze a metrón, vagy mit tudom. Tehát figyeljen oda, hogy tényleg normálisan éljen, és ne zavarja úgymond a közjólétet, vagy nem tudom, hogy mondják, ezt a közhangulatot ne borzolja. És természetesen, ha ez történik, akkor gondolom kapnak ilyen negatív kreditet, vagy ilyesmi, vagy csökken az értéke az embernek. De ettől függetlenül tényleg az, hogy a hétköznapokban mondjuk úgy teljesen normálisan élnek, szinte mint mondjuk bárhol máshol. Ez az egyik ilyen, amit több helyről hallottam. A második az a közbiztonság és a tisztaság, hogy mérföldekkel a nyugat előtt jár, amit egyébként olyan szempontból el tudok képzelni, én Japánban élek, nem messze Kínától egyébként, de ez is végül is hát ugyanúgy az ázsiai kultúrának a része, és elmondhatom, hogy itt a tisztaság és a közbiztonság, azt mondjuk úgy, hogy tényleg optimális. Tehát egyszerűen nem voltam még ennél tisztább és ennél biztonságosabb országban. Soha nem mondhatnám, hogy életemben olyan rettenetesen sok országban voltam, de mondjuk Európában egy ilyen országot se tudnék mondani.
Észak-Dél-Amerikában egy ilyen országot se tudnék mondani, Ázsiában meg több országban. Koreában voltam egyedül, de ott meg igazából csak 2-3 napokat voltam, szóval azt nem tudom így, abból nem tudtam sokat leszűrni. A harmadik pedig az, hogy a gazdasági helyzet, meg így nem csak a gazdasági, hanem a technológiai és a gazdasági fejlődés, erre mindannyian azt mondták, hogy valami eszméletlen. Tehát eszméletlen, hogy olyan modernizáció van, hogy ahhoz képest mondjuk így a nyugat eléggé el van maradva. Ezt megint mondom, én nem tudom alátámasztani, mert soha nem voltam ott, és ugye általában ezek az emberek azért nem mondjuk így a nagyon elmaradott falu részen élnek, de egyébként találtam egy olyan videót is, amit most itt nézek hogy hívják a laptopomon, megmondom szerintem, hogy pont nem látom azt a videót, de most előfogom azért csak azért is szedni, hogy egy, nem tudom, videós bemutatja így a szegény részét az országnak. Úgyhogy nem tudom én se tényleg, hogy mi az igazság, de próbáljuk meg együtt megnézni ezeket a részleteket ezekből a videókból, amiket én úgy gondoltam, hogy ilyen fontos és sokat mondó. És lehet, hogy ez alapján mondjuk le tudunk szűrni egy-két ilyen tényt. Ja igen, bocsánat, még van még egy pont, ami nagyon összecsenget mindenkivel, vagy mindenkinek a véleményéből, az, hogy különösen az amerikai propaganda az elég erős Kína ellen, de nem feltétlenül fedi a valóságot. Ugyanis azt mondják, hogy annak ellenére, hogy mondjuk így, tehát Amerika a lehető legrosszabb színben próbálja feltüntetni Kínát, azért általában ők, amikor elmentek oda, és mióta ott élnek, mint 10 plusz éve, azóta egyáltalán nem azt tapasztalják, mint amit az amerikai médiában látnak. Ami egyébként, hát, hogy is mondjam, talán nem is lenne olyan lehetetlen, mert ugye, hát miért ne történhetne ez meg, hogy egy kicsit rátesznek egy ilyen hollywoodi filtert így a dolgokra, és ugye az egyik videós azt mondta, hogy azért Amerika már így nem tudom, a 60-as, 50-es, 60-as évek óta konkrétan folyamatosan harcol a kommunizmus ellen, és hát miért ne próbálná meg ezt tényleg az emberekkel is elhitetni, hogy ez mennyire rossz. Én nem azt mondom, hogy a kommunizmus jó, vagy a kapitalizmus jó, vagy rossz, vagy az egyik jobb a másiknál, csak az, hogy a másik fél természetes, hogy megpróbál alátenni a ellenfelének. Úgyhogy nem lepődnék meg, hogyha tényleg az, amit mi is mindig hallunk, amit hallunk, az mondjuk csak egy része lenne a valóságnak, vagy az igazságnak, és hogyha esetleg elmennénk személyesen és megtapasztalnánk, akkor lehet, hogy rájönnénk, hogy yikes, nem feltétlenül az igazság, amit mi a tévében látunk, meg a rádióban hallunk. Egyébként nekünk rokonaink voltak, nem is tudom, talán egy ilyen 3-4 éve Kínában, és előtte voltak Japánban is eléggé sokat, azt hiszem, hogy 3 hétig itt voltak, vagy 2-3 hétig, és azt mondták, hogy ne sértődjünk meg, és ne vegyük ezt rossz néven, vagy ilyesmi, de ők jobban érezték magukat Kínában. Azt mondták, hogy sokkal modernebb volt tényleg például az, hogy mindenhol telefonos appal lehetett már fizetni, ugye, ami hát 3-4 év azért nem volt egy extrém, de mondjuk Japánban így Covid előtt, hát azért nem nagyon lehetett mondjuk meg Covid alatt is így kártyával fizetni, ez azóta terjedt el, hogy már lehet telefonos appokkal, meg kártyával fizetni, és azt mondták, hogy az emberek, itt Japánban nagyon kedvesek egyébként tényleg a kiszolgáló emberek, meg úgy a hétköznapi utca embere is, meg általában tényleg mindenki nagyon odafigyel arra, hogy kedves legyen, de ezzel együtt nagyon távolságtartóak is. Viszont ők azt mondták, hogy Japánban mindenki sokkal Kínában mindenki sokkal közvetlenebb volt, és mindenki emiatt sokkal kedvesebbnek tűnt egy nyugati embernek, vagy egy magyar embernek a szemszögéből. Kevésbé voltak olyan mondjuk karót nyeltek, és olyan távolságtartóak, vagy ridegek. Úgyhogy aztán is nem tudja persze, hogy a hátuk mögött mit mondanak éppen arról a külföldiről, de nem tudom. Én nem tudom tényleg, mert személyesen nem voltam ott. De nézzünk rá egy pár videóra. Próbálom nektek bemutatni, hogy miket találtam én így az interneten, és akkor azt így, hát ha nem is elemezzük, de csak meghallgatjuk együtt, aztán a végén majd még hozzáfűzök egy pár dolgot. How do you view China, and how have your opinions changed over time? I have to say that before I came to China, my views were shaped mostly by American news, and although some of the opinions were true, most of them were twisted by an American narrative. Most of the media is anti-China, because the US has been fighting communism since the 1940s, and even before that if you track it a little bit closer. This means my opinions on China and freedoms in China were in line with American news. I believe China was imprisoning people for the simplest crimes or talking out against the government here. It wasn't until I moved here and lived here for a long time that I realized that for the average person, life is pretty normal.
Most of the police are unarmed, which makes them more approachable. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert egyébként ez Japánban is így van, hogy a rendőröknél nincsen pisztoly, nincsen lőfegyver a rendőröknél. És ezek szerint Kínában is ugyanez van, és mondjuk ez azért sokat elmond szerintem egy társadalomról, hogy nincs rá szükség. Tehát nincs olyan, hogy le kéne lőni egy gonosztevőt, mert fel van az is fegyverezve. A másik pedig az, hogy nem akarják lelőni, mert az emberélet azért így sokat számít. És megpróbálnak arra odafigyelni, hogy valami másféle úton, módon, nem tudom, a kungfujukkal vagy a karatéjukkal Japánban, de azért másféle úton, módon megpróbálják lefegyverezni őket. Na, szóval röviden ez tényleg egy ilyen elég komoly dolog, amire szerintem azért érdemes odafigyelni, hogy wow, ilyen is van. Personally, I don't feel worried about safety or crime. I will admit that China still arrests a lot of people for breaking the law, and China has a high incarceration rate. But for the most part, on the day-to-day basis, living in China isn't too different than in the US. There are two big differences here in China, which are freedom of speech and censorship on the internet. Na igen, erre akartam kitérni, hogy biztos voltam benne, hogy azért van ilyen. Tehát mondjuk a cenzúra és a szólásszabadság, ez nyilván része a rendszernek, úgymond. Tehát ez egy fontos dolog, amit nem szabad elfelejteni, hogy akinek ez mondjuk így nehezére esik, annak lehet, hogy nem érdemes pont oda költözni, vagy ott élni. Make videos about China and I live in China, I'm a little bit more concerned about what I say on camera. Also, because I use the internet every day just like everyone else, internet censorship is noticeable. Many sites are blocked and you have to use a VPN to access most of the internet. Na jó, hát szóval ez egy eléggé fontos dolog, hogy hát igen, nem lehet mindent elérni, de szerintem ezzel eddig is tisztában voltunk. 7, which is the Chinese government. My views have changed a lot on the Chinese government after living here for 12 years. Before moving here, I had very American opinions on the Chinese government, and those opinions were that the Chinese government was mistreating its people and it's this terrible communist government. I was extremely surprised when I moved here and found out that the government isn't that extreme and actually is working to improve people's lives. Now, before you click off this video or start commenting that I was paid to say this, let me be very clear. I don't support everything the Chinese government does, but I have to say what I've seen is very different than what's reported in the American news. There are many things. De azt nem mondta, hogy nincs megfizetve, de egyébként nem hinném, tehát nem tudom, valahogy olyan, mondjuk 512 000 megtekintésre, 522 000 megtekintésre, hát a fene tudja. Nem hiszem egyébként, hogy a kínai kormány ezért fizetne. Nem tudom, aztán fene tudja, de nem hiszem. The early 2000s. Number 2 on the list is pollution. It seems that in the early 2000s, every news report about China showed how polluted and dirty the country was. And it was a major problem, and it still is a problem today, but things have changed a lot. Before coming to China, I knew a little bit about the problem, but didn't expect it to be so bad. I lived through the Beijing air apocalypse in 2013, and I remember days that I couldn't see 1 or 2 meters in front of me. Wow. The PM 2.5 was off the charts, and children had to stay home. But a lot has changed since 2014. Around 2014, the government started to take the problem more seriously, and from about 2016 on until now, things have greatly improved, and there's blue skies most days. And I remember my opinion went from, it can't be that bad, getting here being like, oh my god, get me out of here, to now being like, okay, I can live here, it's not that bad. Hát a felirat az eléggé kemény. Mindegy, a lényeg az, hogy arról beszélt, hogy amikor először kijött, akkor azt gondolta, hogy el akar menni, és el akar menekülni, és valaki vigye már el innen, de aztán utána, mit tudom én, átalakult abba, hogy most már úgy gondolja, hogy tud itt élni, és a többi, és a többi, és ugye az elején szörnyű volt ugye ez a légszennyezettség, meg ez a PM 2.5, vagy ahogy itt mondják Japánban, PM Nitengo, ez tulajdonképpen egy ilyen, nem tudom, mikropor szennyezés, ami az a baj, hogy bejut a tüdőkben, a hörgőkben, meg aztán a vérjerekbe is, és az a baj, hogy komoly károsodásokat okozhatnak. Itt is van nálunk egyébként
Japánban, hogy felhívják rá a figyelmet, és küldenek az appok különböző értesítéseket, és akkor mi sem mehetünk ki mondjuk az utcára, vagy nem az utcára, az udvarra a gyerekekkel játszani, és természetesen itt Japánban mindenki Kínát okolja emiatt. Kínában meg egyébként mindenki nem tudom, a környező országokat okolja, hogy onnan jön. Fene tudja, hogy honnan jön, de hát mindegy, erre már nem fog fény derülni mostanában, de mindig valaki mást okol mindenki. Na mindegy, szóval ez volt az első videó. Leszűrhetjük azt, hogy ez az ember elégedett azzal, amit Kínában tapasztalt, és úgy tapasztalta, hogy nem volt feltétlenül minden úgy, ahogy elmondta azt az amerikai média. És most nézzünk meg egy másik videót, hogy ez a srác így mit gondol, vagy mit tapasztalt. Ha jól tudom, akkor ő angol alapvetően. Be is indítom, és gyorsan elmondja magáról, amit tudni kell, aztán már egy kicsit beleugorgatunk ide-oda a videóba. Just landed back in Broken Britain, back in England, and take a look at my case. There's a damn wheel missing on my case. Thanks a lot, Heathrow Airport. Welcome back to Broken Britain. What is going on here? Look at the trash. It's a total for fish and chips and a coffee. £32, 64 pence. Oh my god, look at the state of this. How old is this train even? Why is there just rubbish and trash all over the place? Is this not one of the richest countries and richest cities in the world? Why is there a cardboard box there? Oh my god, look at all this chewing gum on the floor. And some more homeless people. What's this even? There's a bike just missing wheels there. What has happened to my country? What has happened to the UK? Na, igazából megmondom őszintén, hogy az intro nem is fogunk túlmenni ezen a videón, mert én ezt már régebben láttam ezt a videót, és tulajdonképpen az egész videó végig erről szól. Az a helyzet, hogy ezzel a sráccal kapcsolatban nem vagyok természetesen azért teljes mértékben megnyugodva. Az első probléma az volt vele, egyébként be fogom linkelni ide a videókat, aki akarja, az nézze meg az egészet, mert amúgy érdekes, nem arról van szó, hogy nem. Csak nekem egy kicsit sok volt abból, hogy mennyire nem tudom, így degradálja folyamatosan az országot, és igazából a KK-n is a csomót keres. Tehát így nagyon-nagyon beleköt mindenbe, de amúgy őszintén szólva, amiket azért észrevesz a saját hát volt országában, vagy nem tudom ezt, hogy mondják, azért az tényleg szembetűnő, és egyébként ilyet tényleg mondjuk Japánban vagy Kínában sem látni, és vagy feltételezem, hogy Kínában sem lehetni az ő elmondása szerint. Azt mondta, hogy az árak nagyon-nagyon magasak ahhoz képest, hogy mit nyújtanak, tehát konkrétan egy ilyen hotelban így nem kap semmi különöset, még csak egy kedves kiszolgálás sem azért, hogy kifizet egy tonna pénzt érte, míg mondjuk Kínában nagyon kedves, fantasztikus szobaszervizt, meg egyebet kap, negyed annyi pénzért és sokkal szebb és modernebb hotelben. A tömegközlekedést azt nagyon-nagyon-nagyon oltja, meg úgy általában mitől elmegy valamelyik múzeumba, és arról beszél, hogy az összes mozgólépcső rossz, nem lehet ide-oda bemenni, ez most éppen felújítás alatt van, ez meg éppen nem működik. Megmondom őszintén, hogy azért nyugaton tényleg ilyet sokat látni, és mondom, én csak azért indulok ki mindig Japánból, mert ugye itt élek, és ezt látom, hogy itt az ázsiai ország, legalábbis ebben az ázsiai országban ez azért így tényleg sokkal lényegesebben ritkebb, meg hát ugye a tömegközlekedés az sokkal kulturáltabb, sokkal tisztább, az utcák sokkal tisztábbak, úgyhogy nem kizárt, hogy mondjuk tényleg Londonnal szemben, vagy Amerikával szemben is mondjuk úgy néz ki, hogy lehet, hogy tényleg van benne valami igazság. Úgyhogy ezt a videót tényleg csak azért akartam megmutatni nektek, hogy ez például nem egy amerikai, hanem egy angol srác, de ő is tulajdonképpen a nyugattal szemben pont ezt mondja. Aztán itt van egy lány, akinek megmondom őszintén, hogy én sem nagyon láttam a videóját, de nézzük meg neki is az intróját, aztán lehet, hogy még egy kicsit belepörgetünk. Lássuk, hogy ő mit mond. What you are about to see is truly shocking. Now remember, I'm not a Chinese, I'm also not an American. So I'm completely unbiased in what I have to say. Ja, tehát akkor nem is A few months ago, I made a video comparing Kunming Metro here in China to New York Metro in America. Kunming, which is a second-tier city here in China, by the way, to New York, the best city in America. And still, some of you said, oh, Lizzie, it's so unfair. You show the best sides of China and the worst sides of the US. Okay, you know what? Today, we are here, not even in a city, more like the countryside. We are in Chenggong. As you can see,
There are some apartment buildings here. Look how far is the city back there where you can see the business buildings. Annyira nincs messzire, I de... am in the countryside. Now, Chiangong has a population of 710,000 people. Ez azért nyilván magyar, nem is tudom, perspektívában ez nagyon soknak hangzik, de hát Kínának 710 000-es város vagy falu, az tényleg szinte falu. Még 710 000-es még itt Japánban, ahol mi élünk, még ez a város is 500 000-es és nagyon-nagyon kicsinek számít. Aztán akkor el lehet képzelni Kínában, ahol majdnem 10-szer annyian élnek, mint Japánban. And the GDP here in Chiangong is 16 billion US dollars. So I'm comparing Chiangong with New York City. So New York City has a population of 8.8 million people and a GDP of 2.2 trillion US dollars. So I don't know about you, but I feel like that's kind of unfair, really unfair towards China, towards Chiangong. But it's okay. I don't want the haters to say again, oh, Lizzie, you're just showing the best of China. So here we are in Chiangong, a developing city. It's not even a city yet. So this is Chiangong Metro here in China. Let's go. Let's go. Look at all these e-bikes that are just standing here during the day. I mean, these owners of these e-bikes definitely have no fear that the e-bikes are going to get stolen because it's very safe. Ezzel teljesen egyetértek. Itt nálunk is, hát én nagyon ritkán hallok olyat, hogy így elrabolnak mondjuk motorokat, vagy autót, vagy ilyesmi. Olyat, hogy elvisznek valakinek biciklit, olyat hallottam persze, de egyébként hozzá kell tenni, hogy ezek tényleg nagyvárosban jellemzőek, inkább mondjuk Ószakában, de most ezt lehet, hogy nem a legjobb ötlet elmondani, de talán sose találtok meg, de mi nagyon ritkán zárjuk be az autónkat, és utcán se. Mert az a baj, hogy ez az új kocsi, amit vettünk, egyszerűen nem tudtam beállítani, hogy amikor becsukom az ajtót, akkor és elmegyek az autótól, akkor magától bezáródjon. Magától kinyílik, amikor közelébe érünk, hogy megfogjuk a izét, de a bezárást azt nem, úgyhogy úgy megyünk, hogy úgyse viszik el, érted? Meg kivinni el, meg mit vinni el. Úgyhogy ezzel teljesen egyetértek amúgy. Well, I told you, and these cameras are here to make sure that the bad people get caught. So me, I have no problem with the cameras whatsoever. It makes me feel safe. But if you want to do something wrong, no wonder you guys don't like the cameras in China. So here, as you can see, it's even in English. Igen, ez egyébként egy érdekes nézőpont, hogy tényleg a kamerát úgy is lehet érezni, hogy folyamatosan megfigyelnek, a kamerát úgy is lehet értelmezni, hogy folyamatosan vigyáznak rád. Na vajon melyik az igazság, nem tudjuk. Ez egyik. A másik pedig az, hogy ez nagyon érdekes, hogy angolul is ki van írva. Tehát, hogyha annyira nem is tudom, zárt ország lenne, vagy annyira nem fogadnának be külföldieket, akkor miért lenne kiírva angolul, főleg egy ilyen pici városban. Na mindegy, hát ez egy érdekes dolog. Na nézzük meg a metrót most már, hogy tényleg milyen ez a vidéki metrózás. Ó, teljesen normális. Pont olyan, mint itt. Quite a lot of people, a wheelchair place, but I'll just stand here. Quite a lot of people. Igen, körülbelül ugyanazt látom, tisztaság, biztonság, nyugalom, csend, ennyi. Mi más kell még a tömegközlekedéshez? Ja, sebesség, mondjuk az nem árt. I want you guys to see how clean is it. Everything. Look at the doors, the windows. I cannot see one piece of paper on the floor. The people are not shouting at all. Ja, szóval igen, ezt el lehet tényleg mondani itt Japánban is, nyilván aki volt itt, azt tudja. Aki meg nem, annak meg én elmondhatom, hogy ez így van. Ezt nyugodtan higgyétek el nekem, hát hogy Kínában is így van. Ezek szerint nem tudom, hogy minden vonaton így van, de úgy néz ki, hogy ezen abszolút így van. Very beautiful, even here in the middle of nowhere. Igen, ezt mondjuk érdekes látni, hogy tényleg nem csak egy, mondjuk az országnak az egyik legnagyobb városa, vagy mondjuk a fővárosa az, ami ilyen, hanem úgy alapvetően így mondjuk a kisebb városok is, és ezt jól látni egyébként főleg, az egy nagyon fontos dolog, hogy tényleg az állam mondjuk arra odafigyel, hogy ezeket így fenntartsa, és így jól fenntartsa, és szépen meg nem csak az állam, hanem mondjuk a helyi önkormányzat meg ilyenek.
Szóval eddig tényleg azt gondolom, hogy csak olyanokat láttunk, ami így nagyon pozitívum, de mondtam, hogy nem fogok kitérni az ilyen negatívabb dolgokra. Nézzünk még egy másik lányt, aki pedig szintén Kínában él, és viszont ő amerikai, és azt mondja, hogy miért nem fog soha visszaköltözni Amerikába. Lássuk, egyébként csak meg akarom jegyezni, hogy ennek a lánynak nagyon tetszik ez a képvilága, amit csinált a YouTube videójával, ez nagyon ilyen esztétikus, legalábbis nekem nagyon tetszik, úgyhogy már ilyen szempontból is megfogott ez a videó, de lássuk a tartalmat. Hey guys, it's Bureaus in China, and I refuse to move back to the States. Why, you may ask? It's funny, you're not the first person to ask me. I have been asked by so many people, can you please enlighten me because no one in the States understands why you live in China? Hey, what's so good about China? Why are you there? And so on and so forth. Today, I'm here to clear the air and let everyone know why I'm living in China and not the States. Number one, safety. As a mom, this is the most important thing to me. I would do anything to protect my kids and make sure that they were safe. My hometown is very dangerous. The murder rate is really high, there are thieves everywhere, and I don't feel safe even walking down the street, like even around 9 o'clock at night. It's just kind of terrifying. China is really, really safe. But why is that? Okay, guns. This might be a little controversial, but I think there are too many crazy people with guns in the States, and it's honestly terrifying. People going to children's schools and shooting them up, people going to movie theaters and shooting them up, and so on. It's just awful. It's terrible. There's really a big problem in the States that we need to address. Ezzel teljesen egyetértek egyébként, és az Ázsiában mindenhol eléggé szigorúan van véve, hogy fegyvereket nem szabad tartani, és szinte senkinek, tényleg, és így normál átlagembernek eszébe se jut, hogy mondjuk fegyvere legyen. Úgyhogy ezzel teljesen egyetértek, és én nem tudom, megmondom őszintén, hogy Amerika azt csinál, amit akar, csak nem értem, hogy miért csodálkoznak, hogy annyi lövöldözés van, hogyha annyi embernek van fegyvere. Egyértelmű, hogy ez lesz a vége, nem? 3. Drugs. In America, it's very easy to get drugs and even easier to get drugs that are laced. In 2022, an official report said that about 100,000 people died from drug overdoses. I personally have lost friends who are my age from drug overdoses, and it's heartbreaking. In China, they're very strict about drugs. Why are they so strict? It's due to the history and the opium wars that they went through. Their society literally was crumbling from the inside due to the British selling them opium and so on and so forth. We'll have to make another video about opium wars if you guys are interested. But yeah, there's a reason they're so strict. Again, it goes back to my children. I want my children to grow up in a very safe environment where these things are not a possibility. Cost of living. Things are very, very cheap here. Food, transportation, healthcare, you name it. So that means I can save way more money. Igen, szerintem ebben biztos voltam, hogy az amerikai healthcare-t, a társadalombiztosítást ezt így elő fogja szedni, mert azért Amerikánál rosszabb healthcare szisztemet nem tudom. Én személy szerint nem sokat tudok, mert szerintem összehasonlítva az európai, vagy esetleg mondjuk így a japánnal, hát szerintem nem a legtutibb, azt kell mondani. És végül nézzünk meg egy videót, ami bemutatja a Kínának a idézőjelben szegényebb oldalát, egy olyan város, vagy olyan falut, amiről én semmit nem tudok. Nyilván egyébként egész Kínára nem tudok olyan marhasokat. De lássuk ezt a videót, hogy mit mutatnak itt be. Jó kis csövek. Hát úgy látom, hogy a vakolat az nem az erőssége ennek a helynek. Kicsit olyan, mint mondjuk, amikor én kisebb gyerek voltam, akkor voltak ilyen helyszínek így vidéken, az ilyen szocializmus vége felé, akkor voltak ilyen, tényleg ilyen kis kiülős, nem tudom, ilyen ki van rakva egy hamutál, meg egy mit tudom, pár szék, aztán ki lehet menni, megiszod a kis fröccsödet, jól érzed magadat. Akkor láttam ilyeneket, amikor kicsi gyerek voltam. Amikor azt is meg kell jegyezni, hogy itt túl sok kamerát nem látni, ám. Hát...
Na jó. Hát amit leszűrtem ebből a, mit tudom én, 10 percből, amit láttam ebből a videóból, az az, hogy egyrészt nyilván a kinézete az nem a legtutibb, tehát az épületek eléggé le vannak pukkanva, a közterületek le vannak pukkanva, és látszik, hogy az önkormányzat, vagy nem tudom, semmit nem költ az egészre. Ez teljesen nyilvánvaló. Viszont, amit szintén leszűrtem, az, hogy nagyon nem volt különösebb ilyen üvöltözés, vagy ilyen, nem tudom, nem voltak drogosok, részeg emberek, nem tűnt úgy, mintha nagyon ilyen gázarcok lettek volna, és nem volt kiabálás, zaj, a levegő teljesen tisztának tűnik, úgy látom, tehát az mondjuk így nem úgy tűnik, mintha nagyon ilyen szmogos, meg akármilyen lenne, és nyugodtnak tűnik, tehát ilyen meglehetősen nyugodtnak és biztonságosnak tűnik. A másik dolog, amire még gondoltam, miközben ezt néztem, csak annyi, hogy valószínűleg azért itt biztos, hogy erősebb mondjuk a bűnözés, meg az alvilági élet, mert egy ilyen helyen nem úgy tűnik, mint ahol tényleg nagyon kordában vannak tartva az emberek, tehát úgy gondolom, hogy azért itt, amikor látni ilyen egy ilyen, hát nem tudom, olyan necces arcot, azokkal azért el tudom képzelni, hogy azért rácsorognak az utcán, mert így néznek lehetőséget, vagy ilyesmi, vagy így éppen kordában tartják az embereket, vagy behajtani akarnak, vagy aztán lehet, hogy csak túl sok hollywoodi movie-t láttam én is, de a lényeg, hogy azért ezt így el tudom képzelni. Általában meg szoktam nézni egyébként a hozzászólásokat is. Mikor ez a videó? Ez a videó 2 évvel ezelőtti, tehát nem mondhatnám, hogy olyan régi, és itt van egy ember, aki azt írja, hogy ő itt született, azt írja, hogy ezek nagyon számára ilyen ismerős helyszínek, ahol voltak, és hogy ezek a helyszínek, vagy ezek a helyek, ezek nem voltak szegények, de az eredeti lakosok azok elköltöztek. Azt mondja, hogy ezek, akik ott élnek ezekben a lepukkant épületekben, azok általában valószínűleg így a külsőbb részekből költöztek be, az akcentusokból tudja megmondani, és azt mondja, hogy mindenki próbál dolgozni, hogy sok pénzt keressen, de nem olyan könnyű az sem. Szóval még annak ellenére, hogy ez nem tűnik egy ilyen szuper gazdag városnak, még ez sem, jó, hát nem mondom, hogy itt szeretnék élni, nyilván nem, de alapvetően lehet, hogy így kulturálisan, vagy nem tudom, így békességgel így élhető mondjuk, mint más nagyobb városok. És ugye nyilván ilyen kevés adatból nagyon nehéz leszűrni bármilyen komolyabb konzekvenciát, ezért kérem meg azt, hogy mondjátok el ti is a véleményeteket, és mondjátok el, hogy mit gondoltok erről az egészről, és hogyha van tapasztalatok konkrétan Kínával, akkor mondjátok el, hogy én is tanuljak, és nektek is, nem tudom, egy kicsit tisztább legyen a kép. Nyilván nem arról van szó most, hogy itt Amerika az mennyire rossz, és Kína mennyire jó, hanem itt csak inkább arról van szó, hogy mennyire tudnánk tisztán látni ezzel a helyzettel kapcsolatban is. És nagyon köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, és remélem, hogy nem tudom, valami értéket találtatok benne, vagy egy olyan pontot meg tudtam nektek mutatni, amire eddig még nem tért ki a YouTube polip karotok, és köszönöm szépen mindenkinek, nyomjatok egy feliratkozást, érjük el azt az 1000 feliratkozót, már nem sok kell hozzá, már majdnem a felénél vagyunk, és nyomjatok meg a like gombot, meg ilyesmi, szeressetek, és legyen szép napotok, mindenkinek szép napot!